Szervusztok, üdvözöllek benneteket a Haladónak egy ilyen sajátos videó blogjába, vagy podcastjében, nem is tudom, minek nevezzük, amelynek az első vendége Szarka László. Hadd mutassam be az első vendégemet, aki nem véletlen lett vendégem most rögtön az első adásban, ugyanis Laci bácsi a hétvégén fog kapni egy életmű díjat a Magyarországos Horgász Szövetségtől, lévén, mint ugye aktív versenyző, szövetségi kapitány, illetve egy olyan publicista, aki nagyon sok horgász magazinban, könyvben, és még sorolhatnánk mennyi mindenben tanítottad a horgászokat, többek közt engem is, nekem több, már neked is elmondtam korábban, hogy nekem nagyon nagy példaképpen voltál, én is a te írásaidon nőttem föl, annak hatására kezdtem el egy kicsit én is mélyebben foglalkozni így a versenyhorgászattal, hiszen azokban az időkben szinte csak a te tolladból származó újságcikkekből, vagy pedig ilyen szakmai anyagokból lehetett tanulni, vagy meríteni valamit, ha csak valaki el nem árult másik versenyzőként titkokat, de azért ez nem volt jellemző, te pedig mindig őszintén leírtad a dolgokat már egy világbajnokság után is. Erről is fogunk beszélgetni, illetve hát ami egy nagyon jó apropó, én azt gondolom, hogy egy nagyon öreg motoros vagy, mondhatjuk nyugodtan ezt most már, és rengeteg dolgot megéltél így a versenyzéssel kapcsolatban. Végig kísérte az életedet ez a horgász versenyzés, úgyhogy azoknak, akik a mai fejjel kezdenek el horgász versenyzéssel foglalkozni, és fogalmuk sincsen arról, hogy régen azért ez hogyan nézett ki, hogyan indult el ez az egész versenyhorgászat, ebben fogsz nekem tudni majd segíteni. De mielőtt belefognék az egészbe, arra kérlek, hogy egy kicsit így mutasd be magad, egy kis önéletrajzot magadról, hogy ki is vagy te valójában. Hát sajnos jogos a Laci bácsi, mert betöltöttem a 70-et, nem is olyan régen, az ősszel. Hát magamról fiatal srác koromban horgáztam 2 évet, egy túlkoros osztálytárs, hát elcsábított, megbolondított, családban nem volt egyébként horgász, és akkor először megfertőzöttem, aztán egy hosszú időszak következett, amikor a súlylökés, súlyemelés elcsábított és lekötötte az időmet, energiámat, és akkor a horgászat hát egészen a 67-es világbajnokságig teljessége kimaradt az életemből. Akkor annyi történt, hogy ott azt végignéztem természetesen a Dunajvárosi lévén, Dunajvárosba a világbajnokságot, és az ott összeszedett cuccokból azért elővéve a régi bambuszbotot, hát lementünk pecázni, meg is fogtak rögtön, el is vették a botot, úgyhogy ennyi sikerült. Akkor évekig megint nem horgáztam, viszont egy súlyos betegség arra kényszerített, hogy a súlyemelést azt abba hagyjam, és ajánlották, hogy valami olyan tevékenységet, sportot választak, ami szabadban történhet. Hát kézem fekvő volt, hogy akár horgászhatnék is. Így aztán elkezdtem horgászni, és egy véletlen folytán egy lépcsőházba kaptunk lakást egy versenyhorgászal, Schnabler Györgyel, akinek meg vőtársa volt, sajnos most már Gyuszi bácsi nincs meg, Szmolnik Gyula. Velük ismerettségbe kerültem, látták, hogy én is pecázok, és hát majd fogom mutatni az egyik könyvbe, hogy miket nem köszönhetek meg, miket köszönhetek nekik, de a lényeg ebből a szempontból az, hogy akkor még a megyei csapatoknak, a területi csapatoknak volt tartalékcsapat bajnoksága, és oda kerestek versenyzőket, és ennek a Schnabler Gyulinak megfordult a fejébe, hogy hát ha a Szarka Laci is alkalmas lehet arra. Az ilyen első osztály, másodosztályszerű dolog volt? Hát vagy akkor pedig... nem így volt első, meg másodosztály, mint most. Tehát volt az országos csapatbajnokság, és azoknak a tartalékcsapatai, tehát a megyének nálunk a második vonal, első vonal voltak a Szmolnik Gyuszi, Schnabler Gyuri, és akkor voltunk még újak, hát én is többek között, aki ebben a tartalék csapatba bekerültem, és egyébként innen is lehetett eljutni az országos egyéni bajnokságra, ehhez a szektor egyeket kellett horgászni. Aha. Nekem ez sikerült. Tehát nem úgy volt régen, hogy automatikusan nyílt nevezés volt a egyéni bajnokságra, hanem ilyen csapatbajnokságról lehetett bejutni? Én azt gondolom, hogy akkor nem lehetett nevezni, nem emlékszem rá pontosan. Tehát meghívásos volt akkor mondhatni. Igen, igen. És
A dolog lényege, és ez nagyon fontos, sarkalatos pontja időpontilag is a dolog. Július 2-ára volt meghirdetve ez a 78-ban. 1978-ban. Hát július 2-ára meghirdetve ez a válogató verseny Verencére, és hát annyi hibázott a dologban, hogy feleségem utolsó idős terhes volt, június 15-re volt kiírva a második gyermekünkkel, aki a Mónika lett végül is, és hát június 15-re van kiírva, július 2-a, beszéltem a feleségemmel, azt mondta neki az orvos, hogy ha véletlenül nem lesz meg 15-éig, akkor a rákövetkező héten megindítják a szülést, mert hát szépen fejlődött, szép nagy baba lett egyébként. Hát így akkor elmertem ígérkezni július 2-ára, mert hogy addigra már meg lesz a baba, a második gyermekünk, akkor már egy kicsit könnyebb otthagyni egy feleséget, mint utolsó napos várandósan. Nem szült meg, nem indították meg, a dunaparti lépcsőket, a másik gyereket cipelve megmászta, hogy hátha meg, nem indult meg, és jött a másodika, ő meg még egybe, de hát én megígértem, hogy megyek, akkor én megyek. Mondom, szívem, ki kell tartani. Elmentem, bekerültem a csapatba, ennyi legalább, hazaérek, 10 perces fájásai a feleségemnek, 38 fokos láza a 16 hónapos fiamnak. Hát gondolhatod, hogy ez emlékezetes nap. Igen, akkor nagy úgyhogy, volt az öröm. Úgyhogy ledobáltam az utcáimat, mentünk szülni, úgyhogy azon a napon, amikor a lányom született, gyakorlatilag akkor indult meg úgymond a versenyzői pályafutása. 78 volt 78, akkor, hogy mondtad. Úgyhogy hát ez sem most volt 46 éve, ugye? Igen. Úgyhogy, és akkor ettől kezdve gyakorlatilag, hát akár rövidíthetünk is a dolgon sokat, rendszeresen vettem részt az országos bajnokságon, a csapatbajnokságokon megyei csapatnak tagja voltam, az egyesületi csapattal voltam egyszer klubvilágbajnokságon. Az a Fejér megyei egyesület volt, ugye Fejér megyével versenyeztél a megyei csapatban. Fejér megyébe, igen, így van. Hát igen, Fejér megyébe, akkor még az volt, jó mondjuk. Igen. Most ez már Vármegye. Hát igen. Úgyhogy megyebajnokságon nem véletlen hoztam el ezt a kupát. Az egyik büszkeségem a pályafutásom történetéből, mert ez egy olyan egyéni vándorkupa volt a megye életébe, amin hát nagyon jó versenyző nevek vannak sorolva. Kettőt emelnék ki közülük. A Smolnik Gyulát már emlegettük, meg a Stadler Györgyöt. És az az érdekesség ennek a vándorkupának, hogy vagy háromszor egymást követően kellett elnyerni a végleges birtokláshoz, vagy ötször, akár megszakításokkal is. Igen. Most, hogyha ezt figyelmesen végignézzük... A Smolnik Gyula, Stadler György esélyes lett volna rá. A Smolnik Gyuszi kétszer is megnyerte kétszer egymás után. A Stadler Gyuri egyszer csinált ilyen. Ez azt jelenti, hogy a Smolnik Gyulának volt 5 lehetősége, igen, hogy végleg elnyerje. Két zsinórban, meg még az ötször is. És a Stadler Gyurinak is volt ugyanakkor egyszer párhuzamosan a Gyulával, és akkor jött a 85-86-87. És akkor amikor, te voltál amikor, a 87 is. Amikor nekem sikerült egymást követően háromszor, és hát a boldogság az végtelen nagy volt, egy icipici hát szomorúság azért adódott vele, mert ez rányomta egy időre legalábbis a bélyegét a Gyuszival való barátságunkra. Ez nagyon rosszul esett neki. Hogy neki 5 alkalommal nem sikerült végleg birtokba venni, nekem meg az első adandó alkalommal sikerült. Dunaújvárosban egyébként volt a harmadik év, ez a 87-es. Úgyhogy ez miatt fontos nekem. És hát érdekességként, ha már kupáról beszélünk, nekem érthetetlen, de hát sajnos a MOHOSZ vezetésben is voltak hát olyanok, akiket nem feltétlenül értettem mindig. A fiúknak a kupája, ami egy igazán patinás, elegáns, gyönyörű kupa volt, talán, ha jól emlékszem, ott a versenyhorgászat könyv elején az van, amit valami, nem tudom milyen gondolat okán, egyszer odaadtak a Magyar Szilárdnak Szegeden, hogy akkor ettől kezdve ez végleg a tiéd, másodszor vagy hogy nyerte akkori a bajnokságot, és alapítanak egy újat. És azóta szerintem van az a
ehhez képest egy csúfság. Nem, nincs. Van egy új vándorsellek. Igen, ezelőtt, volt egy olyan, volt egy ilyen négy oszlopos vándorsellek, szerintem te arra gondolsz. Igen, az volt, és nem is tudom, ezelőtt egy 3-4 évvel ezelőtt minden egyes országos bajnokságunknak új vándorsellek lett alapítva. Mi is észleltük ezt, hogy ez gáz, és főleg ugye az, hogy ne csak az úszós felnőttnek legyen, hanem minden akárhány bajnokságot indítottunk, a pisztránkfogótól kezdve a ponyfogóig bezárólag, mindenkinek van saját egy hatalmas nagy monstre vándor serlege, amit a versenyzők hoznak magukkal évről évre, úgyhogy. És még egy érdekesség, a Magyar Szilárd hajlandó lett volna visszaadni, tehát volt róla szó, szövetségi szinten nem fogadták el, pedig az lett volna normális, hogy azt ő akkor visszaadja. Igen, az egy patinás lehetett volna. A feliratokat, lehetett volna emeletes talpazatot csinálni. Persze, neki, pöröghetne azóta mint a világbajnokságnak is, és drukkolhatnánk, hogy a mostani négyszeres bajnokok közül, ugye Szákovicsot mondtad, hogy neki van négy, meg még valakit, nem a Bazsit mondtad. Csöregi Bazsi kétszeres magyar bajnoka. Még mintha valakit mondtál volna, hogy Magyar Gabi is kétszeres. De mindegy, a Szákó négyszeres, neki biztos, hogy jó esélye van még, ő még azok közé tartozik, akibe van annyi, hogy abban a mezőnyben is akár összejöhet neki. Lehet, hogy egy picit több stezik el talán. Nem tudom, ez úgy érdekességképpen. Bár én bízom benne, hogy ezt előbb-utóbb tiltott hallasz. Beszélünk majd erről is, igen. Úgyhogy, na hát így most... Belecsaptunk rendesen, bele. Kicsit csapongtunk. Nem baj, ez a versenyzés mégis, ez ilyen. Mégis csak horgászatról beszélünk végig, úgyhogy... Ami viszont nekem megütötte a fülemet, és azt gondolom, hogy neked akkor egy áldása volt a feleséget, mert én azt gondolom, hogy hát a saját feleségemből kiindulva nem biztos, hogy vele ezt meg lehetett volna játszani. Ezt nem kellett volna. Igen. Elmondom, aztán majd kivágod. Jó. Beszélgettünk az Attilával. Eszembe jutott, és mégis kimaradt, mert csapogtunk, mint most is, hogy mindenről beszélünk, mindennek eszünkbe jutott. Ő nagyon sok minden van a fejébe, velem kapcsolatban is, meg úgy általában a horgászattal kapcsolatban, és kimaradt mégis, hogy nem említettem. És akkor elküldtem neki, amit szeretnék, hogy kiigazítás legyen. Okvetlenül, akár egy az egybe beletehető, mert nem hosszú is. És azt fogalmaztam meg bennem, ami való igaz, és a sok olyan mellett, akit nem sorolhatok föl, mert annyira sokan vannak, akinek tartozom köszönettel, de egyet, a feleségemet csak kiemeltem, mert nélküle nem. Tehát ő támogatott, ösztönzött, áldozatokat vállalt, érted, rengeteget, három gyerekünk volt, meg sok mindent csináltunk, vállalkoztunk, meg, de emelletté horgászattam, és eljárhattam utána fotózni is, versenyeket végigkísérni. Hát ezért aztán van olyan könyv is, amit neki ajánlottam, illetve ezt a díjat is, amit hát... Reményeim szerint pénteken tényleg meg is fogok kapni. Ezt is neki ajánlom, aki már ugye nem lehet velem most már 6. éve. Akkor... Tehát nekem óriási segítség volt a feleség. Igen, erről akartam. Volt olyan dolog, horgászat, nagyon horgászat, meg majd ugye Rakósbotról is szó esik, amikor úgy látszott, hogy kereshetek valamit a versenyhorgászatban, tehát érhetek el akár eredményt is, esetleg válogatottság, vagy lehet, hogy akkor már keretbe is bekerültem, csak még nem volt igazán jó botom. És akkor adódott, hogy a Tímár Gabi egy Garbo flash botot, aminek az volt a tulajdonsága, egy 9 méterest el akart adni. Az egy eleje teleszkópos, hátulja rakós, amilyen abban az időben sok igen, sok volt, de ennek a Galgoflasnak az volt egy nagyon fontos és lényeges tulajdonsága, hogy ezzel lehetett direktbe is horgászni. Ez bírta. Nagyon jó bot volt, ez eladó volt.
és nem volt annyi pénzem, hiába fotóztam, meg mit, nem adta ki a pénzt. És a feleségem előszenegette azt, amit úgy titokból, hogy félreteszegetett, hogy valamit majd egyszer gyerekeknek, vagy valami, és azt mondta, itt van, akkor vedd meg, hogyha ez neked ennyire kell. Tehát még ilyen is. Ilyen is volt. Úgyhogy, és még ehhez hozzátartozik, ha már szóba került. Mikor az újságtól, a Magyar Horgásztól elkerültem, Szalai úr megszüntette a úgymond szerződésemet, akkor ugye a sporthorgászhoz átkerültem, és itt rendezték a világbajnokságot. A Velencét. És ne kérdezz meg, hogy hányba volt, nem emlékszem. 97-ben. Úgy emlékszem. Igen. És hát nekem akkor már nem volt szabad bemenni a szektorba, mert hát már akkor nem voltam az ellenségnek dolgoztam, ugye, mert igen. Akkor nem konkurencia, akkor ellenségként igen. Volt megfogalmazva Szalai úr részéről, és mivel nem mehettem be a szektorba, hát vettem egy 72%-as optikát, te tudod, miről van igen, szó. Igen, az akkor 280 000 forint volt 97-ben, és nem mertem megmondani otthon. De hát horgászboltoztunk, sok pénzt kerestünk idézőjelben úgy a mi szintünkhöz képest, mert háztáji, sok minden. Hát amit lehetett, mindent megfogtuk. Így megvettem, és hónapokkal később, a feleségem rendet csinált a szobámban, dolgozott. És megtalálta a számlát. Amatőr hiba. És kitette a klaviatúrára, hogy azt mondja, tettem oda egy számlát, biztos fontos, mert nem kis összeg. Ennyit beszéltünk a dologról. Úgyhogy hát tényleg rendkívül a szó volt akkor. Ilyen volt ő, úgyhogy kérdezzél akkor. Hát így a horgász pályafutásodat így futólag érintettük, mert tényleg ilyen így átszaladtunk így rajta, de azért vannak az első, úgymond az első írásos emlékek rólad, ugye, mert én is sok mindent azért csinálok, titkontam, vagy nem titkon is, hogy valami maradjon utánam az utókornak. Tehát, hogyha bárki 50 év múlva megnézi, akkor meg tudja találni, hogy ki voltam. Nem baj, ha hagyunk nyomot. A világba, igen. Ugye rólad is az első írásos emlék az 1981-es Magyar Horgászban jelent meg, akkor a Dunai Vasmű Horgász Egyesület csapatával, puskázok én is, az RSD-n a makádi szakaszon sikerült 4700 pontot szerezned. Ez nagyon fontos, hogy nem grammot, hanem pontot, majd ezt el fogod mondani, hogy volt a pontszámítás akkor, és ezzel egy szektor első helyet sikerült szerezned. Ezzel kerültél be annak idején először az írott sajtóba. Itt az a 4700 pont, ez hogyan volt? Mert ugye ma már csak grammot mérünk, de úgy tudom, régen ez nem így volt. Hát volt egy időszak, amikor megszámolták a halat. Darabra. És akkor adtak a darabért is pontot, meg a grammért is. Hogy ezen az ominózus versenyen ez hogy volt, bármennyire furcsa, nem emlékszem rá, mert egyébként meg a mérlegek még grammos mérést nem feltétlen tettek lehetővé, ugye? Mert jó, ha ödnek a pontossága mértek néha, de mindegy, hát ez olyan közel 5 kiló lehetett. Ez, nem sneci volt, ez biztos. De ezt akartam kérdezni, ugye, hogy a ti korosztályotokban legendás volt a sneci tudomány. Én úgy tudom, hogy aki nem tudott snecizni, az nem ért semmit. Tehát nagyon sokáig az küszről szóltak a versenyek, pont a darabszám miatt, mert az adott sok darabszámot. Én talán Témár Gabi bácsinak hallottam rekordját, hogy 3 óra alatt közel 1000 darab snecit fogott. Hát vagy biztos vagyok benne, hogy talán el is érte. Vagy el is érte ezt a számot. Tehát olyan... Jó pályán még én is képes lettem volna rá, képzel. Tehát akkor az a küszözés, ez tényleg egy ilyen iskola, alapiskola volt akkoriban. Hát ha már említette Témár Gabit, meg a snecizést, akkor hadd kapcsolódok hozzá én is. Mégpedig a 86-os év, amit mondtam, hogy az megint csak egy nagyon fontos éve időszaka volt a versenyzői életemnek, létemnek. A következő, 86 volt ugye, amikor Győrbe volt az országos bajnokság, és egy érdekesség, hogy abban az évben, nem tudom, hogy előtte, utána hogy volt, de abban az évben a Témár Gabi nem versenyzett, nem indult a bajnokságokon, valami sértődéses probléma volt, nem tudom mi volt az oka, már nem emlékszem, és hát így nagyon kézenfekvőnek látszott, hogy segíteni fog, ha kérem. Mert Győrbe van a bajnokság, hát
Most a három fordulós volt a bajnokság, ugye egyet rendeztek a Mosonai Dunán, egyet valami csatornán, ne kérd ezt, hogy hol. Ezt azért nem is szívesen emlegetem azt a csatornát. Mikor volt ez? 86-ban. 86-ban, mert, akkor mert, azt... mert az a csatorna okozta, hogy... Rábatorkolat volt. Nem. Hát... Mosonai Duna volt, tehát két versenypályátokon volt, a Mosonai Dunának a új medrébe, másnap pedig a Rába torkolatának a közelébe horgáztatók. Volt egy forduló, az meg az iparcsatorna. Amíg lehet az iparcsatorna volt, igen. Na akkor a Rábánál ott jól szerepeltem, ott nagyon elővégeztem a szektorban, nem nyertem a szektor talán, de illetve nem szektor, mert bocsánat, nem volt szektor. Hülyeséget beszélek, akkor nem volt szektor. Tehát nagyon elővégeztem a mezőnybe, talán ilyen negyedikre emlékszem, hogy lettem a Rábán. A csatornán ott ilyen 9-10-11 valami ilyesmi rémlik. Ott azt hibáztam el a csatornán, hogy hosszú bottal azonnal bementem, és a hosszú bottal hadonáztam a víz fölött, elhajtottam a kint lévő apró halat, amit meg kellett volna fogni, mert lehet, hogy csak annyi hal lesz, kellett volna. Amit ott össze tudsz fogni, és akkor kísérletezhettem volna bent esetleg, ezt elrontottam. Viszont az iparcsatornára elmentem tréningezni, talán kétszer is voltam ott, egyszer anyukámat is elvittem magammal, ez mellékszál, de akkor még tudott velem jönni, és Timár Gabit meg megkértem, hogy segítsen, és jött, és tényleg segített, elmondta, hogy mit, hogyan, mivel, mire figyeljek, milyen kis trükkjei lehetnek esetleg a dolognak. Hát fölhívta a figyelmemet, és akkor majd ebből is lehet mellékszál, hogy csontiból nagyon sok kell. Akkor még ugye venni nem lehetett csontit, legfeljebb egymástól, ha olyan előfordult. Én akkor oda több litert vittem egyébként arra a fordulóra, és belőttük a dolgot. Nagyon nagy sneszik voltak az iparcsatornán. Én végül is a versenyen Timár Gabinak köszönhetően fogtam 535 darabot, és ez 14,5 kiló, nem tudom mennyi eltérés, ilyen 14 és 15 között volt. Ez nem volt olyan nagyon sok, de a második az csak ilyen 10 kiló valamennyit fogott. Na most mondtam a csontit, hogy hát ilyen több liter, 4-5 liter biztos eldobtam akkor. Nem volt még akkor limit így? Nem, semmi. Tehát full, aki mennyit vitt? Hát menj a teherautóba, értem. Trabantba. Befért, úgyhogy ez így. Aztán, hát szerelékek, mint ahogy most is, hát saját magunk, de akkor az úszót is saját magunk fabrikáltuk ezekhez a dolgokhoz. Itt most nem tudom, lehet, hogy semmi úszó igen. Nincsen, de van még. Az például egy témár habúszó, ami hát elnyűhetetlen, van itt összegyűrve, meg minden látszik rajta. Hogy érdekes, hogy de ez a hab alapanyag most jön újra divatba, ez a rohacell habanyag. Hát ez egy szuper anyag. Beszélhetnénk róla, de mindegy. Visszatérve oda a snecire, tehát az egy iszonyatos mennyiségű sneci volt ezekből a nagyokból, ezzel az iszonyatos mennyiségű csontival, ugye most megemlítettük, hogy akkor még korlát ilyen tekintetben nem volt. Saját darálású szállítású etetanyaggal, nehogy megkérdezt, hogy mi volt benne, mert nyilván gabonafélék azok jócskán, keksz, zsemlemorzsa, hát snecizőben nem pirítottunk kókuszt, de napraforgót azt pirítva raktuk abba is, és hát természetesen a snecizőanyagot kiszitáltuk, kirostáltuk, hát akkor még szó szerint komoly terménydarálókkal készült, Venyimenna Stadler háznál egyébként, nekik a kis házigazdaságban volt egy nagyon hatékony daráló, úgyhogy ez úgy készült. Hát nyertem a fordulót vele nyilván, és hát második lettem azon a bajnokságon, a Sebestyén Géza Szolnokról előzött meg. Ha nincs az a hosszúbotos kalimpálás, akkor ott tényleg nagyon-nagyon közel voltam ahhoz, hogy nyerek. Nem sikerült sajnos, úgyhogy nekem nincs egyéni bajnoki címem, viszont ötször egymást követően első 10-ben voltam második, harmadik, öt, nyolc,
8-9, valahogy így, ha jól emlékszem. Úgyhogy... És érdekes, amit mondtál, hogy különböző vizeken volt. Tehát, hogy akkoriban, mert ma a magyar bajnokság ugye több fordulóból áll, de, és más-más vizeken, de a ti időtökben pedig, ha jól értem, akkor három forduló volt, három egymást követő napon, de minden nap más-más vízre mentetek? Igen. Tehát mert itt is ugye mondtad, a Mosoni Duna volt az egyik forduló, utána ott valahol a Rába, Torkolat környék, utána pedig az Iparcsatorna. Igen. Tehát... Baján például volt úgy bajnokság, vagy elődöntő, már nem tudom, hogy hívták akkor, vagy középdöntő, nem emlékszem, hogy hívták, hogy volt egy kint a Sugovica torkolat alatti Nagy Dunán, egy kis stégek a vizen, meg mit tudom, az elég érdekes volt. Tehát egy forduló ott, akkor egy a Sugovicán, a torkolathoz közeli szakaszon, a Szigetcsücsök fele, igen? Tehát a város, ott a város alatti részen. Ott. A harmadik sorrendben, akár lehetett volna a harmadik is, az pedig abba az ágba, ami ment le Gemenc, meg mit nem, az most teljes, azt hiszem úgy hívják. Mint az íróasztal ekkora lépcsőkkel volt kirakva a partja, ahol a versenyeket rendezték, az azért volt érdekes, mert ültünk a lépcsőn, a következő lépcsőn meg volt 10 centi víz, az egyen lejjebben meg volt 70 centi víz. Szó szerint, mint az íróasztal ekkora lépcsők, és ott lehetett ugye látni az ilyen kis pár centis bodorkákat, kis keszegeket, azokra is érdemes lehetett horgászni, sokszor csak arra, és milyen érdekes, ott nem kapásra vágtunk be, hanem amikor eltűnt a fehér vagy piros csonti, akkor szájával lehet kivenni. Annyira tiszta volt a víz? Annyira, olyan is volt. Hogy lehetett letréningezni ezeket a ezeket sok a pályákat? Sehogy. Tehát, mert mindenhova elmenni. Igen, azért kérdezem, hogy három különböző vízterület. Hát, arról nem beszélve, hogy dolgoztunk. Ugye, nagyon az elején még lehet, hogy talán szombaton is, bár amikor már versenyeztem, akkor már szabad szombat volt talán mind. Tehát úgy volt, hogy először minden szombaton dolgoztunk, mikor én munkába álltam, aztán egyik szombatot kaptuk meg, aztán végén lett minden szombat szabad. Az már egy kárnál. Igen, szombat. Akkor jutott idő mindenre. A mai generáció nem tudja, hogy mi volt az annak idején, hogy szabad szombat. Hát, hogy tréningeztünk. Minden második hét volt. Igyekeztünk, persze igyekeztünk elmenni, ahova csak lehetett. Nem volt olcsó se, meg nem beszélve arról, hogy hát voltak olyan éveink, annak ellenére, hogy Dunajváros híres volt arról, hogy sok szúnyog van a városban, árvaszúnyog ugye az etetéshez, lehetett lelni nehezen tűzőszúnyogot is, nagy szúnyogot is, de volt olyan, amikor nem volt, és Dunajvárosból Széchenybe mentem szúnyogot szedni. Jó. Széchenyi az meg itt van Nógrádban. Na most gondolod, hogy egy verseny előtt, ami történetesen a másik irányba volt, először elmenni Széchenybe megszedni a szúnyogot, jó esetben több csapattagnak is, vagy jó esetben egy háromfordulós versenyre, hogyha egyéni verseny volt. Úgyhogy ilyen is előfordult, a környéket azt természetesen bejártuk szúnyog miatt is. Volt olyan, hogy ja, és akkor hát ezeket nem volt egyszerű megtudni, hogy mondjuk Széchenybe etetőszúnyogot lehet szedni, akkor még ugye nem volt Google, hogy és akkor ott meg lehet keresni, mert ugye ott azért sok mindent lehet látni. Ott el kellett menni, és szó szerint ott keresgélni, hogy miről beszéltek ezek, meg összerakni, hogy hárman is mondtak valamit, a háromból összerakni azt az egyet. Kunhegyesen így találtam meg a tűzőszúnyognak a lelőhelyét, egy a községben, vagy kisváros, nem tudom, bent lévő ilyen belső valami, ilyen víz, ilyen kacsaúsztatószerű valami. Ez is mondott valamit, a másik is mondott, hogy milyen, aztán valahogy kiderült, hogy ez Kunhegyes, és elmentem, és addig keringtem ott, megleltem, és akkor tudtam benne szedni, aztán soha többet se. Nem volt akkor éppen meg. Úgyhogy ilyenek is voltak. Hát ezzel kapcsolatban aztán lehetne ezer dologról beszélni még, hogy miket csináltunk mi magunk abban az időben, meg hogyan működött ez. Mert mindjárt fogunk is róla beszélni. Mert majdnem mindent, itt egy néhány dolgot fölírtam, de aztán még jutott eszembe, hogy ugye csonti tenyésztést már említettük. Tehát akkor említetted itt az előbb ezt a szúnyoglárva lelőhelyes történetet. Említetted azt is, ugye, hogy a csontkukacot is ugye magatoknak kellett előállítani. Ezzel kapcsolatban nekem lenne egy kérdésem, vagy igazolod ezt a legendát, vagy sem,
ugye nagyon, nagyon nagy horgászokkal versenyeztél együtt, annak idején Stadler Györgyöt említetted, Smoldik Gyula bácsit, Gresina Imre, Mészáros Kálmán volt ugye nagyon sokáig többszörös magyar bajnok, és most pont vele kapcsolatos ez a kérdésem, hogy én azt hallottam más öregektől, hogy a Mészáros Gyulának az volt a rettentő nagy titka, Mészáros Kálmánnak az volt a rettentő nagy titka, hogy ő volt az első, aki szúnyoglárvával horgászott, és volt valami nagyon szuper lelőhelye, ahol nagyon nagy mennyiségbe tudott gyűjteni szúnyoglárvát, és sokáig ezt nem tudták a vetétársok, hogy ő ezért fog olyan sok halat. Hogy ez valóban így volt, vagy pedig más lehetett a trükkje? Azt, hogy most ő volt az első, aki a szúnyoglárvát használta, azt én nem tudom cáfolni se, igazolni se, nem elképzelhetetlen. Az biztos, hogy ő birtokában volt ennek a tudásnak, de nem csak a tudásnak, hanem nagyon érdekes dolog, hogy annak a pataknak a partján megy egy rövid részen egy út, patak rögtön utána, utána párhuzamos, emez oldalon meg egy picike kis ház, mintha egy Vikkent ház lenne, és az a Mészáros Kálmáné volt. Az volt neki a horgász tanyája. Ez egyébként a horgász tanyánknak 5 méterre lévő szomszédja ez a kis épület. Tehát ő ott lakott, sokat ott volt. Ott volt. Mert hát az volt a bázis horgászat szempontból. Egy jó részét egyébként saját kezüleg ő építette ilyen boltívest folyósó tornác, ő építész volt egyébként. És hát abba a patakba lehetett iszonyatos mennyiségű szúnyogot, ha éppen olyan volt. De ha jött egy nagy zápor, zivatar, kipucolta, akkor az csontra kitakarította, és akkor lőttek az egésznek, tehát is jártunk így, hogy azt hittük, hogy ott majd kényelmesen megszedjük. Nem, jött a nagy zivatar, és lehetett menni Széchenybe. Akkor még ezt a sétpatakos dolgot ott Várpalota, vagy mit tudom én hol, ahol aztán nagyba szedték a Hamar Peti talán. Igen, Hamar testvérek, igen. Testvérek, talán más is volt, de tehát azt én például nem láttam sose azt a patakot, csak mindig hallottam róla, meg hát mesélték, hogy ott mi érdatlan szúnyog tudott lenni. Hát ennyit. És akkor még a tűzőszúnyog, egy időben tudtunk Venyimen szedni egy ilyen tehénfürdető, kivájt gödör földet elhordták, nyilván építkezéshez, és abban rendszeresen volt víz. Oda bementünk, hol csizmába, hol mezítláb, hol így, hol úgy, és akkor kapával gyűjtöttük nagy rostába az iszapot, azt mostuk ki belőle. Azt a néhány szál, sokszor néhány tucat árvaszúnyogot, amivel elmentünk versenyre, ebből aztán adódott, hogy néha könyörögtünk, kunyeráltunk, hogy valakiktől, Ambruséknak például abban az időben is szinte etető szúnyog mennyiségű nagy szúnyog volt. Úgyhogy volt, hogy kaptam tőlük, majd ha sor kerül, elmesél, az egy érdekes. Na, az egy sztori volt végül is számomra, az kivételes. Mondhatod. Hát az történt, hogy Soroksárin volt a bajnokság, és hát nagy bajban voltam, mert nem volt normális tűzőszúnyogom, vagy talán egyáltalán nem. És az Erdei meg az Ambrus egy szobában, én nem tudom kivel voltam, mindegy, megyek hozzájuk. És hát mégis adtak. De hát azt, amit ők már behoztak, két nap naposztatásra. Amit már úgy ők lehet, hogy ki is dobtak volna. Nagyon rendesek voltak, mert mégis adtak. És hát mit ad Isten, úgy sorsoltunk, hogy mindegy, hogy most Ambrus mondom, vagy Erdei, ő, én, másik. Így hárman egymás között. Én meg középpen. És fogtam egy kicsit több halat, mint ők ketten. A tőlük kapott szúnyoga. Roncsal, úgyhogy ott még az enyém is játszott, mert az a pár szál, ami volt, még az is játszott. Aztán nem sikerült jól ez a bajnokság, amiben benne volt az is, hogy volt egy utolsó keszegi a Timár Gabinak. Az ilyen utolsó halak szoktak általában olyan sokat érni, igen. Csak azt lefújták, és azért aztán belekerült az általam is, hát szerkesztett új versenyszabályba, hogy mi az, ami meg van fogva. Mert valóban megérdemelte a Timár Gabi, mert egy fél kilós keszeget úgy kiröptetni, mint ahogy ő, igen. De lefújták
előbb egy kicsit, mint ahogy azt ő birtokba ment. Mint hogy az ölébe került. Na mindegy, hát ez akkor ott megfogott hal lett, és ez miatt leszorultam a dobogóról. Úgyhogy az így azért rosszul esett, hogy mert tudod, az olyan, vagy fölkerülsz a dobogóra, vagy nem, az nagyon nagy különbség. Igen, azt szokták mondani, hogy a második hely a legrosszabb. Az is nagyon rossz, igen, mert hát ott már nem sok minden van, hogy első legyél. Hát egyszer én is megtapasztaltam ezt is. Viszont 1988-ban a válogatott kerettagságot szereztél. Biztos, hogy nem akkor. Tehát ott valami hiba van. Hát ez azért nem, mert 86-ban a Belgium világbajnokságra nekem vízumom volt, mint válogatott kerettag, és annak a 8-nak tagja voltam, akinek megcsináltatták a vízumot, hogy majd az országos bajnokság után annak az eredménye alapján is csapatot hirdetnek. És ott én a Sebestyén mögött, aki egyébként utazó lett nyilvánvalóan, én másodikként már nem. Aha. Akkor és lehet... hát ez is mély nyomokat hagyott bennem, mert ez nagyon rosszul esett, mert én akkor azon túl, hogy ugye meséltem az előbb, hogy elmentem tréningezni, iparcsatorna, nyertem a snacizőt. Az elég sokat kellett tenni azért, hogy oda érjetek. De nem csak ennyit tettem. Én akkor még 6-tól 2-ig dolgoztam, tehát így volt a műszakbeosztása, vádon délöltösként, de akkor még ilyen óraállítási marhaságok nem voltak, mint mostanában, és akkor nyáron a leghosszabb napok idején meg lehetett azt csinálni, hogy egy 50 percet tudtam snecizni, vagy keszegezni, mikor, hogy műszak előtt. És beértem úgy dolgozni Simpsonnal, hogy föl volt csatolva a hátsó, a mögöttem lévő ülésre a horgászládám, meg volt csinálva hozzá az ülés alatti, hogy lehessen összefűzni minden. Kötekben hátamon a botköteg, betettem az árt parkolóba, bevittem a portásnénynek a botköteget, a motorról meg az oda kötött cuccot nem vették le, és akkor mikor jöttem haza, akkor csak fölültem, és így. És ez nagyon sok reggel úgy történt. Azt szoktam csinálni, hogy egyszer-egyszer keszegeztem is, nem csak snecisztem. Délután egyébként nagyon sokat snecisztem, akár ilyen órát, másfelet, nem feltétlen 3 órát, de akkor nagyon sokat, nagyon sokszor, nem mással, simán kukoricalisztel vagy zsebmorzsával. Esetleg egy vaníliás cukor hozzá, jó napot. És akkor volt olyan, hogy óra alatt több mint 300-ig jutottam. Az igen. Úgyhogy, tehát voltak az egész szép eredmények. Hát mondjuk Győrben nem kellett ez a gyorsaság. És akkor azt akartam mondani, hogy amikor keszegeztem, akkor bevittem a halat, és akkor mindig odaadtam valamelyik kollégának. Milyen technikával horgáztatok azokban az időkben? Spitzbot volt a jellemző technika? Hát akkor már kezdték a legjobbak, legügyesebbek, legdörzsöltebbek, akik esetleg ki tudtak jutni külföldre, osztrákokhoz ide-oda, amoda. Mert ugye ez a 80-as évek eleje, 70-es évek legvége, 80-as évek eleje, közepe. Ugye még 89 előtt vagyunk javában. És azért már némelyeknek volt rakósbot. Sőt, én valamelyik évben, amikor második lettem pontosabban, nem valamelyikben, vagy amikor harmadik baján, akkor megkaptam a szövetségtől egy 13 méteres Shakespeare rakósbotot használatra. 13 méteres az a... Ha jól emlékszem, az elsőket vagy az első 3 helyezetnek tudtak akkor adni. Ilyent. Iszonyat, hogy mennyire nem lehetett használni. Annyira nehéz volt. Nem csak annyira nehéz, hát nem voltunk hozzászokva. Rakósbotunk, nekem például, mint amit hoztam is, egy Germina volt, az 8 méter, 8 méter 20. És 1 kiló 20-30 dek a súlyjal. Ennek így, ahogy most van, még nagyobb lehet a súlya, mert ez még meg is van erősítve. Ja, de van gyúrva. De spitzbotok, nézd meg, hogy ezt melyik felét tudod oda, nem kell kivenni, előre tudod csak oda megnéztem, csak megnéztem itt a végét. Hogy melyik fele passzol bele. Igen, ezt néztem, amikor hoztad, azt hittem, nem tudtam, hogy mi lehet ez, és ez egy toldó. Ez itt megy bele. Teljesen be lehetett tolni. Hát nem egészen, valamennyi kimaradt. És akkor erre jött még egy tag. És akkor oda került még egy ilyen, ami ugyancsak föl van erősítve üvegszövettel, műgyantával, hogy elbírja. Mert ez bizony, amikor 10 méter lett ez a bot,
Ez úgy lett, hogy ugye egy ilyen 1.30 talán ez a tag, ez oda került még a végére, és az elejébe, ami teleszkópos, ennek a Gervinának az eleje teleszkópos volt, azt én kivettem azt a 4 métert, és helyette egy Omnipol Shakespeare spitzbotot 5 métereset fűztem be. Az van most benne egyébként, itt van most. És akkor így ez 10 méter fölött lett egy kicsit, de a súlya meg 2 kiló fölött lett. Hány méter? 10 méter? 10 méter pár cent. Pár cent és 2 kiló volt a súlya a botnak. Vagy egy kicsit több. Vagy egy kicsit megmérhetjük, mert elhoztam hozzá esetleg mindent, hogy ezt így meg tudjuk mérni, ami nem is a teljes súly, mert hiányzik még egy ilyen tag róla. Úgyhogy hát a rakosbot így. És akkor lett ugye, amit említettem már, hogy a dugipénz elővételével a feleség is segítette a garbuflos megvételét, aztán később lett nekem is Browning botom, ami 11 méter, aztán még egyen hosszabb lett, 12 valamennyi. Megvannak egyébként, nem tudom majd mit kéne vele csinálni, egyszerűen lehet elajánlni. Hát szerintem ezek ilyen relikviák. Használható botok még, komolyan mondom. Tehát aki nincs hozzászokva, meg nem mániája, hogy csak a csúcskategória legyen. Mindig a legújabbat, mert mit tudom én. Semmivel se rosszabb, mint akkor volt. Csak vannak jobbak, vagy könnyebbek, feszesebbek, minden, de horgászatni lehet velük. Na. Szóval így a botokról, hát még biztos sokat, még annyit érdemes megemlíteni. Gumizás. Pillanat, elfelejtem. Botok. Meg a sneciről már beszéltünk sokat. Milyen snecizó botok? A sportboltban bambusznádakat vettem, és abból csináltam snecizó bot sort. Te csiszoltad le, vagy hogy az? Fölnyeleztem parafával őket, tehát parafa reszelékből tömb, bocsánat, nem fog halni, és az fölragasztottam nyílnek, nyilván becsiszoltam, lakkoztam, és hát olyan részét választottam, aminek azért volt kis hajlása, rugalmassága, és ebből ilyen 1,20 méter talán ilyen 2-2 valameddig, hát mert nem szétszedhetős volt, ezt egybe kellett szállítani, és ebből 4 vagy 5 darab volt itt sorba. Akkor így már érthető, amit az előbb mondtál, azt hiszem, hogy a hátadon a botköteg. És akkor ezekkel sneciztem, aztán ez akkor változott óriásit, amikor első alkalommal, 80-as években valamikor, nem emlékszem pontosan hányba volt az, talán az volt az első klub, nem talán, hanem egész biztos az volt az első klubvilágbajnokság, amin magyarok részt vettek, akkor az egyesületem kapta meg a jogot, és talán lehet, hogy annak a bajnokságnak a megnyerése okán, amit említettél, mert akkor még úgy dőlt el, hogy mi nyertük a UHCB-t, és ebből az apropóból nekünk ajánlották föl, hogy a Fejér megye jelölheti ki, hogy melyik egyesülete menjen a klubvilágbajnokságra, és mivel akkor a csapat úgy állt, ahogy ott sorolod, hogy a férfiak közül mindenki dunajvárosi volt, tehát Dunaferes, akkor még úgy hívták az egyesületet, sőt, még az Ifinka Hanvai az is Dunaferes volt, mi kaptuk. Én az elsőre nem utaztam ki, mert szűk volt az utazó csapatlétszám, viszont vezetőknek meg kettőnek is menni kellett. Igen. És akkor én így az elsőről kimaradtam, viszont hoztak nekem egy snecizó sort a Stadler Gyuri, hát nyilván adtam pénzt, sőt egy gyűrűs botra gyűrűket, sőt onnan hoztak sörét, meg stílolmot, mert akkor még azt se lehetett itt venni. Tehát ezek óriási dolgok voltak. Ha valaki ki tudott jutni külföldre, és ott be tudta szerezni azokat, ami itthon, hát aranyáron sem, mert nem volt egyszerű. Igen, nem az volt a probléma, hogy nem lehetett, hogy nem volt az embernek rá pénze, hanem ha pénze volt, sem lehetett kapni. Hát valamikor az úgy indult, hogy kvóták voltak a sportboltokra, hogy mennyi horgot kapnak, amikor beérkezett egy musztát szállítmány. Tehát volt sok érdekes dolog. Igen. No, tehát úgy aztán lett egy nem tudom, valami koreai botsor, na az már egész más volt. Nyilván én azokban cseréltem, tűspicceket raktam bele, tehát a barkácsolás, a javítás az mindig benne volt, bennünk sokakban, és akkor hát azokkal már egész más volt. Abból volt 2, 2.5, 3, 3.5-ig, ha jól emlékszem, így 4. Érdekes, amit így mondasz, hogy
mai korban már az ilyenek elképzelhetetlen dolgok. Ugye azt szoktuk mondani, hogy a finomszerelékes horgászat az milyen eszközigényes, mert ugye meg kell venni snecizősort, stb. Csak hát ugye most mi már arról beszélünk, hogy meg kell venni, és hogyha valaki meg tudja teremteni az anyagi hátterét, akkor meg tudja venni. A te idődben ugye ez nem így volt, hanem kellett egy bizonyos, hát nem is egy bizonyos, hanem szerintem egy hatalmas fanatizmus, hogy ezt magatoknak megcsináljátok. Tehát kellett érteni hozzá, legyen egy kis barkács érzéke az embernek, másképp nem tudja megcsinálni. És utána jött az, hogy most meg tudom-e szerezni, mert ha meg is tudta szerezni, max külföldről ezeket a dolgokat. Hát óriási szerepe volt ennek. Hát ugye említettük, csontit megtenyészteni, szúnyogot megszedni, etetőanyagot megdarálni, ezt mind magatoknak hozzá, kellett megcsinálni. A szerelékeket ugyanúgy mi csináltuk, hát nyilvánvalóan, mint ahogy most is, de horgászládám az nekem olyan van, aminek az alját, az alumínium doboz részét, azt megfusiztuk bent a gyárba, megoldottuk. Ezt mondjuk, mert szerintem sokan nem ismerik ezt a szót, hogy megfusiztuk. Hát megcsináltuk, aztán volt, hogy hivatalosan, volt, hogy kevésbé hivatalosan, de azért csak hazakerült. Igen, tehát munkaidő után ott megcsináltatok magatoknak. Voltak érdekes dolgok, hát nagyon nem menjünk bele a részletekbe. Szép volt, jó volt, ma már nem úgy van. De ami érdekessége ugyancsak ennek a ládának, hogy a fa rekeszeket, szeréléktartó, meg egyebek, azokat például nekem arra a ládára Jónás Gyuri csinálta, akkor ő még asztalos művezető, vagy valami ilyesmi. Igen, volt a Gyuri bácsi. És hát nagyon kedves volt, mert megcsinálta, úgyhogy nekem az úgy ilyen tekintetben erekje. De egyébként az összes többit, mindent, a horci tartókat, saválló köracélból, meg mit, tehát úgy mi csináltuk a merítő fejet, merítő nyelet. Altartó keretet is arra kongréból. Mi az a kongré? Azt én sem tudom, mi az. A supaszőnyeget tudod, amit így házilag hurkoltak? Igen. Hát azt a kongré anyagra hurkolják. Azt tudod, az ilyen apró kis nézetes lyukakkal igen. Ezt abos neci nem tud kimenni, viszont víz jár benne, és én abból vartam olyan, hát ilyen 60-80 centi átmérőjű keretre, amit magam elé tudtam tenni, akkor még szabad volt, és egy ilyen bő méter hosszú, hogy beleérjen a vízbe egy fél méter. És akkor az öletbe tulajdonképpen abba kutyán bele is. És akkor, hogyha véletlenül leesett is, abba esett szinte biztosan. Tehát ez is saját gyártmány. De minden. És akkor most itt jutott eszembe, hogy például hát az úszókat is mi gyártottuk. Ugye említettem, hogy van itt az úszók között olyan, ami... ugye balzafához se feltétlenül jutottunk hozzá, meg kerestük a még jobb anyagot, könnyebbet, meg stb. Azok bodzabél úszók például. És ez acéldrót stűspic. Azért elég finom az a... Ez az, igen. Az az antenna. Ezek hány grammosak lehetnek ezek az úszók? Hát azok ilyen... 4-5? A körül, igen. A nagyobbik biztos. És ezek spicbotos úszók voltak? Ezek inkább már rakóson. Már rakóson. És... aztán ugye ott van egy tímárféle, hát az egy elnyűhetetlen dolog, már talán említettük is. Még most ezek mind azok, hogyha még itt vannak. És akkor van itt még, ha már úszókat kezedbe vetted, ugye ez egy érdekesség, ez a Guinef forma, ami Guinef-ponton csúszik. Egy francia világbajnok volt Guinef, úgy. Így van. Majd egy másik még a fuzsászóba fog esetleg kerülni. Na és akkor vissza az úszók után. Hát valamivel ugye súlyozni is kell az úszókat, abban az időben cseppolmat, meg ilyesmit, jó minőségűt, hát se égen, se földön. És akkor hogyan? És akkor jött az, hogy egy nagyon jó kollégámmal agyaltunk dolgokon, hogy mit, hogy lehet csinálni, nagyon sok mindenben segített, horgászládát is vele csináltuk, ami benti rész, az, hogy hurkatöltőt is csináltunk, az egy mellékszál, az is sikerült. És hát együtt kitaláltuk, hogy lehet olyan öntőformát csinálni, mivel hatékonyan, jó minőségbe tudunk cseppolmot önteni. És ez annyira jó sikerült, hogy volt egy Szabó, nem tudom mi volt a keresztnev, arra sajnos nem emlékszem, egy fogtechnikus, siófoki fogtechnikus, aki mikor látta ezeket az olmokat, azt mondja, nem hiszi el, hogy ezt mi csináljuk. Mert azt mondja, hogy tudod, fogtechnikában az nagyon, hogy centrifugál öntés, meg mit tudom én. Azt mondja, mi is úgy centrifugál, apró pikulát. Nem úgy, de megoldottuk. És ez annyira jól sikerült a dolog, hogy ilyen 7 grammtól
Hát már ilyen, a végén már ilyen 10-12 grammig is, ha jól emlékszem, az volt talán a teteje. Elejében megálltunk 10 alatt, az biztos. De rengeteget eladtam belőle. Tehát ebből is finanszíroztam a versenyzés egy részét. Volt egy olyan kis doboz, amiben a műszerüzemben valami ellenállást, kiegyenlítő ellenállást hoztak be. Ezek mind kidobós dobozok voltak. Abba pont 100 forintnyi mennyiséget lehetett belerakni abba az időben, hát ez 70-es évek végig, 80-as eleje, közepe. És ilyen kis dobozza volt alkalom, amikor 30, 40, 50, 60 dobozza egy versenyen. Volt, aki vitt 6-8 dobozzal is, mert a haveroknak is kell vinni. Igen. És ez hát másik esetleg más csinált, voltak, akik úszott. Csak ment a cserebere. Ilyen is volt. Akkor a verseny, beszéltünk ugye úszókról, horgók, hát horgókról annyit, hogy a musztárt horog, az ugye kis korlátozott számba jutott el a boltokba. Itt van viszont előttünk egy hát a mi időnkben már nem, viszont ha már szóba jött, akkor kaptunk ellátmányt a szövetségnél. Platilzsinort többnyire, esetleg nakritát, arra is emlékszem. A sziglont azt nem tudom, hogy ott kaptuk-e. Platilt az biztos, rendszeresen kaptunk. Ezen sziglón van. Aha. Aztán horgot szoktunk kapni, akkor fenékmérőbékát, azt se lehetett itthon beszerezni, de mi öntöttünk, azt is. Parafássad, de tökéletesen hát, működött, úgyhogy azt is megoldottuk. De stílfogót is magunk csináltuk például. Ezt árul el nekem, hogy ez mi? Hát ez egy görbespic. Ezt mire használtátok? Ami azt a célt szolgálta, hogy amikor már a spicbotos horgászatot kezdte váltani, illetve vele egyenrangúként szerepet játszott a rakózás, ott a fárasztás hatékonyságát, illetve a finomítás lehetőségének a bővítését ugye a gumi biztosította. Hát ennek a görbesi spicnek az volt a szerepe, hogy megakadályozza a guminak felcsavarodását. A spicre való felcsavarodását, mert ugye eltartotta a spictől ezzel a görbeséggel. Ezt úgy kell elképzelni, hogy erről a görbe spicről jött le egy darab gumi, és abba volt beletéve a végszerelék? Ez úgy nézett ki rendszerint, én legalábbis így használtam mindig, hogy itt egy ilyen jó arasznyi, tehát ilyen 25 centi rész, az duplára fogva. Az milyen gumi volt, mert ugye? Hát kalapgumi. Kalapgumi, tehát, modell tehát gumi. Nem horgászgumi. Nem, azért mondom, hogy nem voltak még horgászgumi. Azt megsodortuk, összeugrott, föltekerte magát, lecsomóztuk, és így duplán volt, mondom, egy ilyen 25 centi nagyjából szakasz, és azt követte még szimplán egy ugyanilyen vagy picit hosszabb rész, és ugye kidolgozta magát a szimpla, mikor az csontra nyúlt, akkor már kezdett dolgozni a dupla, úgyhogy hát így azt értük el, hogy akár 8-as előkékkel is, az akkori 8-as előkékkel, amik azért nem voltak annyira jó szakítóval, mint a mostaniak, előfordult, hogy a 2-es pontjot egy 8 méteres rakóssal csak megsütöttük. Az igen. Úgyhogy én egyébként híve voltam a finom szerelékes, tehát a nagyon finom horgászatnak. Ugye az akkori szakákvezetők is úgy tartottak nyilván, mint aki szereti a nagyon finom előkéket, meg a vékony főzsinort is. Aminek hát... Az Erdély Attilával össze kell benneteket kötni, ő is nagyon szereti, egyéb borzasztó finoman horgászik Attila is. Hát most már van, hogy a 23-as fonottat direkt bekötöm pontnak is. De hát az meg a fák között az erdőben. Az más, igen. Nem lehet engedni a halnak, úgyhogy az egy másfajta. De... Ez volt egy korabeli gumizási technika. Hát ez volt az egyik. Egyik. Milyen volt egyik. Még? Ugye ezt próbálgattuk, csinálgattuk sokáig, tehát azért ez működött, és hát nagyon kellett. Tehát a gumi az sokat dobott a dolgon, a hatékonyságon. Ugye a direkt bekötött zsinór, akármilyen jó is volt a bot, azért a vékony zsinórok, nincs hova nyúljon, nincs hova nyúljon. Tudjuk, hogy mit ad hozzá, most már pláne, igen. De hát akkor is. Aztán a következő lépés az volt, és én Mészáros Kálmánnál láttam azt először, amikor külső gumizás volt továbbra is, de a spic mellé tette a gumit oly módon, hogy
pici kis bot darabkákat, tehát ilyen 2 milliméteres belső lyukkal. Tehát egy kis csődarabkákra kell gondolni? Tehát a spitz, egy spitzet beáldozva, törötted, bármi, abból egy 3-4 milliméter kis darabkákat le, kicsi szóval belül, meg mit tudom én, hogy sorja ne legyen, azokat szépen sorba, bizonyos távolságokra fölkötötte a spitzre, kívülre. Mm. És akkor ebbe futott a gumi, kívül, párhuzamosan a spitzzel, ugyanúgy, mint ahogy most egy féderbotnál, ugye a damil is, a spitzbe. Igen, igen. Egy picit emlékeztet arra, mert a sűrűsége igen. a dolognak. És akkor ez is volt egy darabig, de ez nem terjedt el, hát ezt megcsinálni egy kín volt, meg mit tudom. Hát meg gondolom, és akkor gondolom, innen jöhetett az, nem tudom hol, meg mikor, lövésem nincs róla, amikor belőre került. Ami hát évek óta ott volt a luk. Adta magát, csak senki nem gondolta. És senki nem gondolta, hogy a balukba gumit is lehet tenni. Érdekes lenne amúgy ezeket így kideríteni, hogy vajon mikor került először a gumizás belülre a botba, mert ezeket nem tudjuk. De érdekes igen, minden igen. esetre, hogy volt ugye ez az ősi, utána volt ez a másik technika, és utána volt az, hogy belőre került a gumi. Mert amikor enélkül próbáltuk, én már azt hiszem csak ezzel próbáltam, enélkül sokkal több gubancot csinált. Hát egy szakadásnál hát az a gumi... Kipattanó persze. Hát azt ne tudd meg. Hát nem vissza, hanem az is tekeredett, és rám tudta magával az egész szereléket, úgyhogy tragikus volt, hogyha ez előfordult. Úgyhogy... A kicsit kanyarodjunk vissza a versenyzői pályafutáshoz, viszont most már nem úgy, mint versenyző, hanem mint kapitány. Ha jók az értesüléseim, vagy jól puskáztam ki az archívumból, te az 1990-es Szegedi Horgász Világbajnokságon olvastam... 91 volt ez? Nem, az 90-ben 90. volt. Igen. Jó, te tudod, jó. Igen, 1990 volt az, amikor a válogatott kerettagságtól elbúcsúztál, tehát nem voltál már utána válogatott kerettag, és 91-ben volt a Szegedi Világbajnokságon az, amikor a akkori magyar válogatott kvázi mint ilyen szószólójának vagy képviselőjének választott. Nem tudom, hogy ez mit jelentett ez a képviselői választás, mert volt kapitány, meg téged kértek föl, hogy akkor te legyél az ő képviselőjük. Így volt a magyar hát horgászban, így találtam meg. Valamikor mindegy, de arra az időszakra tehető, hogy állandó meghívottja voltam a versenysportbizottság, valami ilyesmi volt a neve, üléseinek, mint a versenyzők képviselője. Volt külön egy ilyen, hogy versenyzők, tehát a versenyző, hát, a csapat képviseltette ilyen, magát. Én egyébként nem volt korábban. Hogy korábban nem is volt nem ilyen? Nem tudok róla, hogy lett volna korábban, de akkor... Mivel azokon az alkalmakkor, amikor mi is ott voltunk, ilyen évelei tájékoztató, meg egyáltalán kerethirdetés, meg ilyenek, akkor hát én azok közé tartoztam, akik, hogyha volt észrevétel, én elmondtam, vagy vélemény, vagy javaslat, vagy bármi, és ezt nagyon rendszeresen csináltam, és egyszer csak fölmerült, hogy akkor engem hívjanak meg mindig, amikor összejön a szakbizottság, mint a versenyzők képviselője. De ha jól értem, akkor az akkori szakbizottságban nem is versenyzők, nem feltétlen versenyzők voltak, akik a versenyzői dolgokban döntöttek, hanem inkább Hát aktív versenyző egy se. Egy se volt. Mert ugye ma már más a helyzet, hát az OVAB-nak egész más, 98%-a aktív versenyző. Igen. De ez, akkor így már értem, hogy miért volt szükség egy képviselőre. Tehát akkor úgy nézett ki a szakbizottság, hogy Szűcs Pista bácsi volt a szövetségi kapitány, én más időszakra igazából tudok róla, de nem emlékszem, és akkor Hajós Gyula, Nógrádból most nem fog eszembe jutni, de tehát mindegy, voltak, de mind idősebbek, voltak, akik versenyzői múlttal is rendelkeztek, komolyjal is akár, Szűcs Pista az talán magyar bajnok is volt, meg válogatott VB-n indult, tehát voltak többen ilyenek, nem csak ő, mások is, akiknek most nem fog. Ott is volt egy Szalai nevű srác. Tehát voltak 6-8-10, nem tudom mennyi volt. És hát volt közöttük olyan, aki régebben versenyzett, de nem mindre volt jellemző, hanem egyszerűen versenyfelelőse volt egy megyének, és akkor aktív, tudom én, és akkor így is oda. Viszont még így, tehát az, hogy a versenyzők akkoriban úgy képviselőknek választottak, ugye azt is mutatja, hogy
egyébként is jellemző rá, hogy úgy a, hogy mondják ezt mai szóval, ez a társadalmi felelősségvállalás, ez úgy, az úgy benned volt régen is, mert abban az évben volt Mészáros Kálmánnak egy emlékversenye, amit te rendeztél meg először. Igen, aztán rendeztek egyet később is, amivel már nagyon nem értettem egyet, hogy az úgy került megrendezésre, ahogy. Mészáros Kálmán érdekes hát jelensége, szereplője a versenyhorgászatunknak. Neki van 5 magyar bajnoki címe, én azt gondolom, hogy a mai napig nincs olyan, akinek egy szakákba, egy korosztályba meg lenne, mert Timár Gabinak ilyen módon talán már megvan az 5. Igen. Csak ma nem, a veteránnal, igen. Ha oda tesszük a veteránt igen, is. Igen. Na de Mészárosnak nem kellett oda tenni, neki meg volt az 5. Tehát ilyen szempontból kiemelkedő alakja, nagy tudású, ő is a finom. Hát volt egy olyan mondás, hogy Mészáros keszeg. Mm. Azt jelentette, hogy az átlátszott, az olyan pici olyan volt. Pici volt. És ezekre tudott horgászni. Ezekre is tudott horgászni, annyira finom tudott lenni. Egyébként imádott süllőzni. Azt te is szeretsz. Hát, inkább most már szerettem, mert az több aktivitást igényel, pontyozás. És a Mészáros egy sajnálatos betegség miatt, hát fiatalon 51 néhány évesen meghalt. Több versenyen voltunk utazótársak egyébként, meg volt olyan, hogy szakbizottsági ülésre is, ahova a versenyzők is hivatalosak voltak, együtt utaztunk, volt olyan, hogy az én kocsimmal többnyire, és annak ellenére, hogy mi nem voltunk csapattársak. Ő ugyan Dunajvárosban lakott, dolgozott, de a Ráckevei Szövetségnél versenyzett. És ugye meghalt, amihez annyi hozzátartozik, hogy 2 nappal a halál előtt még beszéltem vele, voltam nála, és utamra bocsátott, onnan gyakorlatilag a halálos ágyból is. Annak ellenére, hogy nem feltétlen voltunk olyan baráti viszonyban, mint vele talán nem is lehetett. Voltak neki, de én nem tartoztam közéjük, de jó kapcsolatot ápoltunk, és nagyon tiszteltem. Ennek is következménye, hogy volt emlékverseny, amit a tiszteletére, emlékére megszerveztem. Az egyik legnagyobb alakja a versenyhorgászatunknak, és nagyon sok minden fűződik az ő nevéhez. Aztán előbb-utóbb azért kiderültek ezek a szúnyogos dolgok, és akkor hát ő legfeljebb megerősítette, vagy azért ennek-annak el is mondott belőle valamit, de nagyon magába tudta tartani a titkokat is. És azt, hogy őt etetanyag keverésen ott érni, vagy semmit.